Egyszer volt, vagy nem volt, volt egyszer egy fehér ló, aki szült egy fiút, akit 7 évig szoptatott, majd megkérte, hogy húzza le a tölgyfa kérgét, de a fiú nem volt elég erős, hogy lehúzza a kérgét, ezért a fehér ló újabb 7 évig szoptatta, majd megkérte a fiút, megint ugyanarra. Ezúttal már sikerült, lehúzta a kérget, erre az édesanyja különöset lépett. Látom, fiam, erős vagy már erre a világba, én itt megdöglöm, mondta, azzal meg is döglött. A fehér ló fia egyet se tétovázott, azon nyomban nyakába vette a világot. Bandukolt egyedül békésen az erdőben, hamar bele is botlott fanyűvőbe. Mondja neki, nyíltan, kedvesen, mire amaz meglepően, eképpen. Jó napot, kutya, hallottam híret, kérem már ide, a csavarítok egyet, rajtad papíron, erősebb vagyok, alapcsaplak mindjárt, azt hiszed majd egy nagyot. Alig csavarítok egyet rajtad, s már a földön vagy, pedig nem is hagytad. Győztél a fiú, hogy csak eljönök. Gyere velem, Fanyi, mutatom az utat. Megyünk, mendegelünk, látjuk ott egy alak. Na, ez már valamivel nagyobb alak. Jó napot, te kutya, körmozsoró vagyok, vártam már, hogy gyere, mozsolnék egy nagyot. Pont ilyen lófiúkat rapogtattam el, a körmozsoró visszatér kettőben. 1, 2, 3 és 4, oda vágylak, Borsi, ha ökörremény. Elpenekelek, te kemény legény, van még nálam pofon, hát kér személy. Már az első csavarintásodnál tudtam én, hogy szeretnék nálad lenni szolgáló legény. Kérlek, hát engedd a maga nekem, a kásádat, hogy én főzzem meg. Hárman indultak tovább, de alig léptek párat, már is egy újabb fura arcot láttak. Úgy gyúrta a srác a vasat, mint más a tésztát, csak ő nem dolgozik semmilyen diszkóbejáratnál. Üdvözli a fehér ló fia nyíltan, kedvesen, mire amaz meglepően, eképpen. Jó napot, te kutya, na hogy ideg a pityed? Vasi Bari Géza, a vasgyúró vagyok. Hallottam, kemény vagy, meg erős is vagy. Na gyere, csak figyeld a lábmunkámat. Úgy jössz nekem, mint egy mutlan, de lapozta verlek, itt leszel templom. Lenyomta a lófiú, mint a bélyegét. Mostantól halálomig műszolgád leszek. Most már hárman szolgálnak, hibáztak, amikor lesajnáltak. Fanyi, Morzsi, Vasi, gyertek velem, aki kötekedik, az földközben rem. Letáboroztak, majd ketten a fehér ló fiával mentek. Fanyit ott hagyták, hogy a kását kevergesse. Főztek, keverten, nyugodtan, henyélve, mire amonnan előpattant egy furcsa szerzet. Én vagyok a környéken a legnagyobb konyó. Én vagyok a pokolban a leginkább fenyó. Add nekem a kását, ha nem akarsz bunyó. Én vagyok a hétszörnyű kapanyányi monyó. Ha nem adod nekem, megszívott tanyó. Megnéztem a hasadról, nem is lesz bunyó. Mert én vagyok itten a legnagyobb genyó. Én vagyok a hétszörnyű kapanyányi monyó. A másik hős is ugyanígy megjárta. Negyedik nap a lófiú vigyázott a kására. Add ide a kását, te halófaja. Vagy megeszem a hasadról, sok lesz az a kaja. Mit nézel? Mit nem értesz, fehalófaja? Fehalófaja, fehalófaja. Milyen aljas vagy, leszakítom mindjárt a szakálladat. Milyen gonosz is vagy, oda csapok egyet, hogy földhöz ragad. Fanyi, Morzsi, Vasi, nézzétek meg, mit fogtam ezzel a lapáttal. Egy órán át lopottam, már eltűnt a kopanyányi manyót. Keressük meg, hova mentek, gyertek velem, pranyam. Mentek egy hétig, mendegéltek, találtak egy lyukat az alvilágba. Fanyi font gyorsan egy kosarat, köteled de lemenni a lyukba. Persze nem, mert ahogy Morzsi és Vasi sem volt elég bátor, csak a lófiú volt legény a gáton.